Sokan hisznek a szellemekben, de legalább ugyanannyian pedig nem. Van azonban valami, amivel kapcsolatban sokkal nehezebb vitatkozni, ez pedig a videófelvétel. Ma 10 olyan lélegzetelállító klippet hoztam el nektek, amiket elnézve mindenki újra fogja gondolni a szellemek létezéséről szóló elképzeléseit. Hogyha pedig elég bátor vagy, akkor maradj itt a videó legvégéig, mert utolsó helyre egy olyat raktam, amire igencsak nehéz racionális magyarázatot adni. Steven kizárólag egyetlen céllal indult el az éjszaka kellős közepén az elhagyatott erdőn keresztül, ami az volt, hogy felfedezze a kísértetjátának mondott kápolnát. Ahogy azonban elkezdenek közeledni az épülethez, észreveszik, hogy valaki imákat és figyelmeztetéseket írt fel a falra, ami miatt a barátja azonnal vissza akart fordulni, de végül meggyőzte Steve, hogy menjenek be. Bár borzasztó rossz érzésük támad, de megpróbálnak bemenni a nyikorgó főajtón, ami azonban zárva van. Ekkor úgy döntenek, hogy megkerülik az egész épületet, és a hátsó ajtón végül sikeresen bejutnak. Steve és barátja egyébként már több elhagyatott szellemjárta helyet is felkutatott, azonban eddig egyik sem győzte meg őket arról, hogy valóban léteznek a szellemek. Nos, ebben a templomban végül egy olyan dologra bukkannak, amire abszolút nem számítottak. Attól a perctől elkezdve, hogy belépnek az épületbe, azonnal hidegrázást tör rájuk, hány ingerük lesz, és rögtön leizzadnak. Mégis azonban minden bátorságokat összegyűjtve elkezdenek felmenni a lépcsősoron, majd rátalálnak a kápolna központi részére is. Fontos megjegyezni, hogy minden egyes ajtót bezárnak maguk mögött, nehogy valaki is követi tudja őket, azonban ahogy végig sétálnak a padsorok között, valami furcsa hangot hallanak hátulról. Ekkor már mind a ketten rettegnek, sőt Steve barátja arra panaszkodik, hogy mindjárt el fog ájulni, de végül mégis bemennek a takarítószobába. Itt a srácra már egy pánikroham is rátört, amikor meghallották, hogy a zongora, amit nemrég megkerültek, magától elkezdett játszani. Oh no. Oh my god, a kísérteties szellemi dallam az egész templomot megtöltötte, és nagyon hangosan lehetett hallani. Először azt hitték, hogy csak rosszul hallanak, ezért ki is néztek végül a padsorok között, ahol meglátták, hogy a zongoránál egy előre görnyedő fekete fantom ül éppen. Ekkor Jake teljesen sírva fakad, azonban más lehetőség hiány úgy döntenek, hogy végig fognak sprintelni, csak azért, hogy elhagyják végre a templomot. Abban a másodpercben, hogy kilépnek a templom épületéből, azonnal elhallgat a zongora hangja, viszont amikor futás közben megfordulnak, akkor rájönnek, hogy miért. Azért, mert a fantom őket üldözi. A videó végül úgy ér véget, hogy az alak szerte foszlik, és már nem követi őket tovább. Ezen a közel-keleti felvételen egy tinédzser csapat bement egy régóta elhagyatott iskolába, és elkezdték felfedezni azt. Miközben az emeleten sétálgatnak, egy fura hangot hallanak lentről, ami úgy hallatszik, mintha egy kutyanyűszítése lenne, ezért lemennek, hogy segítsenek neki. Végig nevetnek, szórakoznak, és arról beszélgetnek, hogy milyen gyávák a szellemek, mert nem mernek nekik mutatkozni, ugyanis ha igaziak lennének, és nem lennének félősek, akkor biztos, hogy találkoznának egyel. Lejjebb érve észreveszik, hogy graffitik díszítik a falakat, tehát biztosak lehetnek benne, hogy már mások is jártak itt, így elképzelhetőnek tartják, hogy valóban egy kutya van valahol, amit meg akarnak keresni. Azonban, ahogy az egyik teremhez egyre közelebb érkeznek, egy megmagyarázhatatlan szorongás keríti őket hatalmába, sőt, mikor végül belépnek az üres terembe, egyikük telefonja hirtelen ki is kapcsol, pedig az korábban teljesen fel volt töltve. Valami megmagyarázhatatlan dolog rejtőzik ebben az épületben, ami rövidesen testet is öltött. A valóságban semmit sem tapasztaltak, saját szemükkel nem láttak semmit, viszont mikor a felvételt visszanézték, akkor észrevették, hogy egy furcsa, fej nélküli alak kezdett feléjük sétálni. Ezzel egy időben azonban megmagyarázhatatlan hangokat hallottak, ami leginkább úgy hallatszott, mintha valaki imádkozna. Emiatt tehát megjegyezték ezt a termet, és mikor visszanézték a videót, akkor már láthatták, hogy valami éppen feléjük sétált. Ahogyan távolodtak, a szorongásuk kezdett alább hagyni, és végül az ima is teljesen elhallgatott. Lehetséges, hogy egy igazi kísértet járt a iskolában jártak, és abban a teremben valóban egy démon vagy egy kísértet él? Írd meg a kommentben, hogy te mit gondolsz.
Amikor kísérletjárt a helyekre gondolunk, akkor elhagyatott régi házak, börtönök, kórházak vagy esetleg gyárak jutnak eszünkbe, azonban ezt a felvételt egy híres gyorséttermi láncban rögzítették, a Subway-ben. Egy emberformájú, fekete, szellem vagy éppen démonszerű alakzat kezd el kirajzolódni a felvételen, ami úgy néz ki, mintha éppen az egyik asztalhoz akarna leülni. Ezután viszont egy gömbszerű alakká változik át, majd irányt is változtat, amire az ott dolgozó ember fel is figyelt, mivel saját bevallása szerint ez az egész egy furcsa hangjelenséggel járt. Ezután úgy tűnik, mintha a lény még egyszer körbenézne, majd a külvilág felé fordulna, és az ablakhoz veszi az irányt, amin aztán végül keresztül is megy, mintha éppen máshol lenne dolga. Furcsa és elgondolkodható ez a felvétel, mert elvileg tényleg az ott dolgozó ember is hallott valamit, ezért nézte vissza a biztonsági kamerát, és ekkor látta meg ezt a furcsa jelenséget. A Junked Up Kitten nevű srác és barátai egy megyei börtönbe törtek be poénból, hogy kiparodizálják a Ghost Hunters című sorozatot, ami a tévében fut és elvileg valóságos szellemeket mutat be. Azonban az éjszaka folyamán végül valami olyan dologba botlottak, amire abszolút nem voltak felkészülve. Az egyik snitben, ahol éppen vlogol a srác, elsétál egy cella mellett, ahol elsőre nem vette észre, de valójában egy hátborzongató dolog vált rá. Ha visszapörgetjük és kimerevítjük a képet, akkor tökéletesen kirajzolódik számunkra egy emberi arcnak a vonala az ablakon. A srác éppen azt ecsetelgeti a kamerának, hogy valamiféle bizonyítékot akarna látni a szellemekre, mert különben egyáltalán nem fog hinni az egészben, és mintha csak válaszul, erre tényleg meg is jelent valami, amit csak otthon vett észre, amikor visszajátszotta a felvételt. Te mit gondolsz erről a felvételről? Vajon az egész csak megjátszott, vagy végül tényleg valóságá válhatott a paródia, és egy igazi szellem nézhetett vajon rájuk? Írd meg kommenten a véleményed, mert kíváncsi vagyok, mit gondoltak. Angliában egy társasház közös kertjében játszanak ezek a barátok egymással, amikor egyikük valami nagyon furcsát vesz észre. Egy pillanatra teljesen lefagy a srác, majd egy ablakra mutat, amit a kamera is követ, így jól láthatjuk, hogy ott egy megmagyarázhatatlan, teljesen sápadt arc áll, ami őket figyeli. Ekkor már mindenkit kirázott a hideg, és el sem tudták képzelni, hogy egy szellemet láttak, vagy egy furcsa embert, aki őket kémlelte, ezért végül megkeresték a közös képviselőt, hogy megkérdezzék, bármikor is látotta már furcsa embereket a környéken. A közös képviselő azonban azt a választ adja nekik, hogy teljességgel lehetetlen, amit neki mondanak, ugyanis már 150 éve nem él ott fent senki, és azóta ki se nyitották az ajtót. Sőt, hogy megnyugtassa a srácokat, megígérte nekik, hogy megkeresi a kulcsot a szobához, így néhány hét múlva személyesen ők maguk is felmehettek oda, ahol körbenéztek, és valóban nem találtak semmit. Az, hogy pontosan mit láthattak és mit kaptak lencse végre, a mai napig is egy hatalmas kérdés. Ahogy láthattuk már, sokszor nem is csak az éjszaka közepén tudnak feltűnni a kísértetek, itt is például egy brazil foci mérkőzés alkalmával kaptak valami furcsát lencse végre. A nézőközönségben hirtelen feltűnik valami emberszerű alakzat, ami rövidesen hatalmas sprint tempóba tör ki, és keresztül repül mindenkin. Hogyha egy valóságos, fizikai kiterjedéssel rendelkező ember lenne az, akkor nyilván nem férne el a többiek között, ráadásul biztosak lehetünk abban is, hogy senki nem vette észre ezt az alakot, mert akkor legalább megmozdultak volna, vagy behúzták volna a lábaikat. Kijelenthetjük hát, hogy az egész stadionban senki semmit nem vett észre ebből az egészből, vagy azért, mert annyira figyeltek a mérkőzésre, vagy azért, mert szabad szemmel nem is volt látható ez a lény, kizárólag csak a kamerán lett megörökítve. Egyébként már egy másik videóban is érintettük az ilyen sporteseményeken megjelenő szellemeket, ahol ugyancsak nem tudtunk pontos válaszsal előállni erre a jelenségre, úgyhogy ismételten csak azt tudom mondani, mindenki azt higgyen el, amit ő szeretne. Ezt a videót még 2008-ban rögzítették, azután, hogy a férfi hónapok óta már úgy ért haza a munkából, hogy kutyája teljesen meg volt rémülve, és egyszerűen nem volt hajlandó kijönni az ágy alól. Minden alkalommal hosszú-hosszú várakozások után is csak maximum 10 másodperce merészkedett elő a kutya, majd rögtön vissza is bújt az ágy alá félelmében. Valami tehát borzasztóan megrémisztette kutyáját, de nem tudta, mi lehetett az egészen addig, ameddig hangokat nem hallott a tetőtérből. Ekkor kamerájával felment a padlásra, ahol észrevette, hogy minden teljesen szét van szórva, és egyáltalán nem úgy vannak ott a dolgok, ahogyan ő hagyta azokat. Az összes doboz ki van nyitva, papírok és ruhák vannak szerte szét, mintha csak valaki direkt szana szétszórt volna mindent odafent.
Miközben a férfi fent áll, semmit sem tapasztal, semmit sem lát, ami nem odaillik, azonban egyik pillanatról a másikra a mellette lévő fémvödör hirtelen eldől, amitől úgy megrémül, hogy azonnal lerohan. Még a kamerát is hátrahagyta, azonban pár órával később, mikor elhallgatott a fentről érkező koppanások hangja, visszament érte, megnézte a felvételt, és ekkor meggyőződött róla, hogy nem őrült meg, valóban ledőlt mellette valami. Ezután a férfi érthető módon teljesen paranoiás lett, és több kamerát is elrejtett a háza minden pontjára. Így tehát több paranormális dolgot is megörökített, többek között azt, ahogyan kinyílt az ajtó, majd magától visszazáródott, sőt még az asztalon lévő papírtörlő is megmozdult magától. Teljesen megmagyarázhatatlan, mitől mozgott többször is az ajtó, azonban mikor a kutyák előjönnek, ők is elkezdenek egy irányba nézni, mint hogyha valamit tényleg látnának. Bár fizikailag sosem látszódott semmilyen alak a felvételen, sőt az ember maga sem látta, de elképzelhető, hogy a kutyák ténylegesen láthatták ezt a dolgot. Hogyha igen, akkor az mindent megmagyarázna arról, hogy miért bújtak el folyton az ágy alá. Van egy híres kocsma Sydneyben, Ausztráliában, amelyet Carlyle Castle Hotelnek hívnak. Azonban sajnos nem a kiemelkedő italok miatt, hanem egy szellem miatt vált hírhetté ez a hely, egészen pontosan öreg Pete szelleme miatt. Ő a legenda szerint egy megkeseredett volt alkalmazott, aki nemrég elhagyta a földet, de a munkát sosem hagyta abba. Három különböző biztonsági kamera felvétel is azt igyekszik bizonyítani, hogy valóban egy szellem lakik ebben a kocsmában, így például az első videón az látható, amint kettő boros üveg teljesen magától esik ki a helyéről, ugyanis se körülötte, se mellette senki sem volt, aki azokat kilökhette volna. A következő esetben viszont az egész hely teltházas volt, így nagyon sokan láthatták személyesen is a dolgokat. A pult fölött jól láthatóan boros üvegek vannak felfüggesztve, ami egy teljesen bevett szokás, azonban ebből sosem esnek ki a poharak, mivel direkt úgy vannak megtervezve, hogy biztonságosak legyenek. Itt azonban mégis valamiért egy pohár leesett, ami össze is tört, és ezt az összes vendég tapasztalta is. Akik hisznek öreg Pete szellemében, persze azonnal neki tulajdonították ezt az eseményt. A kastélyhotelnek az étkező részét sem hagyta érintetlenül Pete, ugyanis amikor ez teljesen kiürült, akkor a biztonsági kamera alá lopódzott és elkezdett integetni. Itt már szinte teljesen kivehető a feje és a karja is, ami arra enged következtetni, hogy direkt azt akarja, hogy észrevegyék őt. A hotelnek egyébként több vendége is beszámolt már arról, hogy időnként nagyon furcsa hidegrázás jön rájuk, szinte a szőr is feláll a hátukon, de nem tudják megmagyarázni, hogy miért, mert ugyanez a nyár kellős közepén akár 40 fokban is megtörténik. A hotel igazgatója egyébként azt a sajtóközleményt adta, hogy Pete valóban náluk dolgozott, azonban az évek alatt sajnos mentális problémák léptek fel nála, és folyton arra hivatkozott, hogy nem bírja ő ezt elviselni, hogy mindenféle ember jön megy ebben a gyönyörű szép hotelben, és senki sem becsüli meg azt eléggé. Végül egyébként Pete élete szomorú véget ért, mert éppen a hotelben dobta el azt magától. A hotelmenedzser egyébként kifejezetten szkeptikus férfinak mondható, így ebből az egészből semmit sem akar elhinni, de nagyon sokan azt mondogatják nekik, hogy Pete szelleme örökké a hotelt fogja kísérteni. A No Ghost Hunter nevű YouTube csatornára került fel ez a felvétel, aminek a leírásából kiderül, hogy ez a srác egész gyermekkorát ebben a kísértetjárt a házban töltötte, ahol saját bevallása szerint folyton kaparó, illetve kopogó hangokat hallott a falak mögött. Kifejtette azt is, hogy egész gyermekkorában rettegett, mert szinte minden egyes nap éjfél után pár perccel először csak kisebb karistolásokat, majd sikításokat, végül pedig lábdobogásokat hallott. Néhány év múlva már kezdett mindenki megőrülni, ezért végül az egész család hátrahagyta a házat. Itt is kizárólag csak a felvételek elkészítése érdekében ment vissza a srác, és amit ekkor levideózott, az abszolút nem mondható hétköznapinak. Először a tévé kezd el vadul mozogni, majd a ringatózásból óriási kilengések lesznek, végül pedig már majdnem teljesen le is borult a szekrényről, ami mögött vagy mellett senki sem állt, és még csak cérnát vagy különböző zsinegeket sem lehet látni. Ekkor ő teljesen sokkos állapotba kerül, és igyekszik mindent megörökíteni, pontosan azért, hogy majd mások is elhiggyék neki a történeteit. A közeli felvételeken jól látszik, hogy se mellette, se fölötte, közte, sehol nincsen semmilyen kitámasztás vagy húzal, úgyhogy elképzelhető, hogy tényleg saját magától mozgott a tévé. A felvétel közben egyébként többször is elment az áram, ezért vannak a fekete képkockák. Jobb megoldás hiány végül kiadták a házat egy albérlőnek, aki ugyancsak egy furcsa felvételt örökített meg. Lehetséges, hogy tényleg léteznek kísértetjárt a házak? Te például hiszel ezekben? Írd meg kommentben. A
két tinédzsert egyedül hagyták otthonukban, amikor valamiféle koreográfiát gyakoroltak. Ekkor azonban egy megmagyarázhatatlan szellem kezdi el őket figyelni a hátul lévő ajtóból. A lány, aki háttal állt, az egészből semmit sem érzékelt, viszont a kamerás odarohant, hogy megnézze pontosan, mi volt az. Ekkorra a régies ruhát viselő szellem a lépcsősor tetejére teleportál. A lány azonnal sikítani kezd, és kiszaladnak mind a ketten a házból. Csak akkor mernek megállni, amikor már mind a ketten az utcán vannak, ekkor viszont megfordulva azt veszik észre, hogy a bal felső ablakban még mindig ott van a szellem. Ezután a lény hirtelen szerte foszlik, és kevesebb mint egy másodperccel később ismét felfedezik, ekkor már viszont az alsó szinten. Ezzel pedig a mai videó végére is értünk, nyomjatok egy lájkot, hogy élvezitek a hasonló rémisztő, paranormális, szellemes tartalmakat, mert nagyon szívesen hozok még akár folytatást is. Fontos kiemelnem, mint az összes hasonló tartalmamnál, hogy nem akarok állást foglalni ebben a kérdésben, van aki hisz a túlvilágban, van aki hisz a spiritualizmusban, van aki pedig teljes mértékben szemfényvesztésnek gondolja ezt, és sosem lenne hajlandó elhinni azt, hogy akár létezhetnek is a szellemek. A lényege pedig ezeknek a videóknak pontosan az én szemszögemben, hogy egy párbeszédet indít el, így a kommentben bárki kifejthesse tapasztalatait, akár leírja saját történeteit, és ezt pedig meg lehessen beszélni másokkal, akár szkeptikus emberekkel is. Úgyhogy a kérdésem felétek az, hogy hisztek-e az ilyen szellemes történetekben, elhiszitek-e, hogy például valóságosak voltak ezek a videók, vagy szerintetek csak speciális effektekkel csinálták meg, pontosan azért, hogy figyelmet generáljanak. Írd meg kommentben a véleményed, valami ne felejts el csatlakozni a csapathoz, vagyis iratkozz fel rám, és nyomd be ezt a kis csengőt is, hogy lásd akár a következő ijesztő tartalmaimat is. Én most minden esetre köszönetek a figyelmet, további szép napot kívánnék, holnap pedig ismét találkozunk, úgyhogy gyertek vissza akkor is, addig ismét további szép estét, és sziasztok!